Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hétvégi szerelmi jóslás. Freitag, péntek. Samstag, szombat. Sonntag, vasárnap. Mi történik a pénteki napon? Erre utalnak itt a kártyák. A fő téma itt van felül. Itt ez a hegy jelenti a célokat. Legyen egy konkrét cél. Ne add ezt fel, hanem tégy lépéseket ennek irányába. És nézd ezt a kristályt, hiszen ez jelenti azt, hogy elérhető ez a cél. Megkapod azt, amit szeretnél. Ha te egy hölgy vagy, akkor te állsz itt a középpontban. Ügyelj arra, illetve figyelj oda arra, hogy mi a célod, hogy tudnád ezt elérni. És lépésről lépésre eléred a hegy csúcsát. Itt a gyűrű az jelenti a kapcsolatot kettőtök között. Sőt, itt a közelben megjelenik ez a férfi is. A gyűrű jelentheti azt is, hogy valaki visszatér hozzád, vagy valamilyen esemény tér vissza. A gyűrű jelenthet bizonyos kapcsolatokat, de szerződéseket is. Ha itt a cél a hivatásodat élni, akkor ez a gyűrű segít neked, hiszen megkapod hozzá a szerződést. Szombat itt látható. A fő téma először is ez a bot. Az jelenti a tűz elemét, tehát ő is aktív lesz. Itt lesznek konkrét célok, és ebbe az irányba pörögnek az események. Itt kivirágzik valami, tehát egy jó célról van szó, ami elérhető, és itt a lepke jelenti a lelki kapcsolatot kettőtök között, hiszen a régi kultúrákban a lepke az jelentette a mi lelkünket. Tehát van itt egy lelki kapcsolat, sőt, itt ez a kulcs segít abban, hogy ő nyitott legyen, hogy ez az ajtó kinyíljon, ezek a lehetőségek. És ő is megjelenik itt, az jelentheti azt is, hogy látni akar téged, nyitott lesz veled szemben, hiszen megvan egy lelki kapcsolat. Vasárnap az itt látható. Itt a szívről, tehát szerelemről, vagy szívélyességről van szó. Valaki közeledik hozzád, átnyújtja ezt a levelet, és itt látható a négy levelű lóhere, tehát itt egy jó hírről van szó, szerencséd lesz. Ami a munkát, a hivatást illeti, itt is lesz mozgás, és a levél lehet egy szerződés, mivel itt van a szerencse, itt előnyös szerződésről van szó, ami már útban van hozzád. És ez volt a hétvégi jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!